Rendben vannak a vállalkozásod munkajogi dokumentumai? Minden vállalkozásnál, aki alkalmazottat foglalkoztat, előbb vagy utóbb fókuszba kerül a munkaügyi dokumentumok megfelelősége. Az az előnyösebb, ha ez nem egy munkajogi perben, vagy egy munkaügyi ellenőrzés során kerül kivizsgálásra. A nevem dr. Fekete Bálint. Ügyvédként és szakokleveles munkajogi tanácsadóként segítem a vállalkozások szabályszerű működését. Évekig HR és munkaügyi vezetőként dolgoztam, így az ott szerzett gyakorlati tapasztalataimból a te vállalkozásod is sokat profitálhat. Ebben a videóban bemutatok neked néhány munkajoghoz kapcsolódó kulcsterületet, ami ha nincs rendben a vállalkozásodnál, akkor vagy a munkaügyi bírság kockázatát vállalod, vagy feleslegesen fizetsz majd ki pénzt olyan helyzetekben, amikor nem is kellett volna. A foglalkoztatás formája. Többféle foglalkoztatási forma és jogviszony létezik. Megbízási, vállalkozási és munkaviszony. A munkaviszonyon belül is létezik például egyszerűsített foglalkoztatás, részmunkaidő, távmunka, vagy a legjobban ismert teljes munkaidejű foglalkoztatás. Fontos, hogy a vállalkozásod üzletmenetéhez a legmegfelelőbb formát választ ki, és a szerződéseket ennek megfelelően készítsd el. A munkaügyi hatóság egy ellenőrzés keretében akár át is minősítheti a foglalkoztatási jogviszonyt, amely a bírság mellett komoly járulék és adófizetési kötelezettséget is vonhat maga után. Munkaszerződés. A munkaszerződést sokan úgy kezelik, hogy ez egy szükséges rossz és egy újabb adminisztrációs kötelezettséget jelent, így gyakran inkább letöltenek egyet az internetről, vagy megkérik a könyvelőt, és nem az ügyvédet, hogy készítsen egyet, és úgy gondolják, hogy ezzel le van tudva a téma. Ha valaki így cselekszik, akkor elképzelhető, hogy sikerül neki a szükséges minimumot teljesíteni, hiszen lesz egy munkaszerződése a munkavállalónak. Az azonban, hogy annak a tartalma mennyire felel meg a tényleges foglalkoztatásnak, hatályos-e egyáltalán, vagy mennyire előnyös ez a vállalkozásnak, az már egy másik kérdés. Tájékoztató. A munkaszerződésen kívül a munkáltatónak írásbeli tájékoztatási kötelezettsége is van, méghozzá a törvény meg is mondja, hogy miről kell tájékoztatni a munkavállalót a munkaviszony kezdetétől számított 7 napon belül. Ilyenek például a napi munkaidő tartama, lehetséges túlóra, bérfizetés, képzési politika, kollektív szerződés, szabadságkiadás és a munkaviszony megszüntetésének feltételei. Ez a dokumentum semmiképpen nem hiányozhat, hiszen félreértésre adhat okot a munkavállaló és a munkáltató között, továbbá egy esetleges ellenőrzés során is vizsgálattárgyát képezheti. Munkaköri leírás. Ennek a dokumentumnak is gyakran elmarad az elkészítése, pedig ez teremt egyértelműséget a munkavállaló számára arról, hogy tulajdonképpen melyek is lesznek az ő feladatai, és mi tartozik az ő felelősségi körébe. Ez teremti meg a számonkérhetőséget, és ezzel kerülhetőek el a viták is például arról, hogy a munkavállalónak azt az adott feladatot el kellett végeznie, vagy nem. Belső szabályzatok. Egy bizonyos cégméret felett minden vállalkozásnál egyértelmű folyamatokat, rendszereket és utasításokat kell kialakítani. Nem elegendő a szokásjog. A belső szabályzatok vagy ügyvezetői utasítások jó támpontot adhatnak ehhez. Léteznek kötelező szabályzatok, mint például a számviteli vagy az adatvédelmi szabályzat, amelyeknek meg kell lenniük, mert ellenőrizhetik őket. Vannak viszont olyan szabályzatok, amelyek neked nyújtanak segítséget a működés során, és a saját érdeked, hogy ezeknek az elkészítése ne maradjon el. A szabályzatok segítenek a számonkérhetőség erősítésében és a viták elkerülésében. Érdemes elkészíteni például a céges mobiltelefon vagy gépjármű használati szabályzatot. Manapság már egyáltalán nem mindegy, hogy a munkavállaló a közösségi médiában vagy a munkahelyen kívül hogyan nyilvánul meg, hiszen ezzel a foglalkoztatóját is minősítheti, így a munkáltatónak érdemes etikai és magatartási szabályzatot is létrehoznia. Ezen kívül hasznos lehet egy eljárásrend kialakítása például a káresemények kezelésére is. Megállapodások a munkavállalóval. Ha valamiben megállapodtál a munkavállalóval, akkor azt le kell írni. A szóbeli megállapodást nagyon nehéz bizonyítani.
A törvény sokféle megállapodást enged, lehet például tanulmányi szerződést, leltárfelelősségi megállapodást, titoktartási vagy versenytilalmi megállapodást is kötni. Ezeknek szigorú feltételei vannak, azonban csak előnyös lehet a vállalkozásod számára, ha ezek rendben vannak. Munkaügyi ellenőrzés. Amikor a hatóság úgy dönt, hogy munkaügyi ellenőrzést folytat egy cégnél, akkor általában megnézik, hogy be van-e jelentve a munkavállaló, és azt, hogy a bejelentést a munkáltató még a munkakezdés előtt megtette-e. Ellenőrzik a munkaszerződés és a tájékoztató meglétét, a jelenléti ívet, a munkaidőbeosztást, a bérlapot és a bérkifizetés bizonylatait. Ezeknek a dokumentumoknak összhangban kell lenniük egymással, tehát nagy odafigyelést igényel a rendben tartásuk. Ha egyszer az elején az összes dokumentum helyesen lett összeállítva, és a vállalkozás folyamatait annak megfelelően indították el, akkor a rendszer működtetése és a rendfenntartása már jóval kisebb munka. Ügyvédi irodánk munkajogi audit keretében megvizsgálja a vállalkozásod működését, a kötelező munkaügyi dokumentumok meglétét, szabályszerűségét és a működéssel való összhangját. Javaslatot teszünk, és igény esetén elkészítjük a megfelelő iratokat, amellyel biztonságban érezheted magad. További információkért keresd munkatársainkat. Ha tetszett ez a videó, akkor kövesd a tartalmainkat, és iratkozz fel a csatornáinkra.